Hello. Hello? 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 Szia! Van kedved küldit csinálni? Tudod mit? Mit? A kurva anyádat. A te kurva anyádat. A te kurva anyádat. Nem, a te kurva anyádat. Hogy hívnak? Mi van? Hogy hívnak? Mi a fasz között van hozzá? Na, Feri. a kurva anyádat, Feri. Ó, a kurva anyádat. Kurva anyádat. Téged hogy hívnak? Mi? Mondom, hogy hívnak? Tasziló. Tassziló? Hogy a faszban lehet valakinek ilyen hülye neve? Tegnap este. Ez már 20 éve is elavult volt. Na, Na mit? tábortüzet raktam az erdőben. Igen? Igen. Aztán megbasztam mellette Ó, a kurva anyádat! Te kurva anyád. Nem, a kurva anyádat!